Nos, rendben van, 2500. Hát akkor talán mindjárt el is intézhetnénk. Már is elintéztük. 3300 forinttal tartoznak, nekem maradt tehát 800. Ó, De már is szomszéd, ez nem egészen tisztességes eljárás. A legkorrektebb régi adósság régi pénzzel törlesztve. Az első díj 500 000 forint volt. Stimmt. Ebből lejön a 100 forint borravaló. Az mennyi is, Géza? Még ne számoljanak. Ugyanis levontam a 280 000 forint tartozásukat, amelybe benne foglaltatik a 10 évi kamatos kamat is. Maradt tehát 219 900 nettó. Tessék itt a pénz. A jogos tulajdonosnak. Kösz!